A második tudományos vonal, amit viszont megvalósítottak, és ezért kaptak 2009-ben Nobel-díjat, amikor felfedezték a úgynevezett telomeráz enzimet. Ez az az enzim, ami képes a kromozóma végére ezt a kis megrövidülő telomért bizonyos szinten visszaépíteni. Na most itt kerülök bajba, mert itt folyamatosan ismételhetném magamat, amit az előbb gyönyörűen szépen föl volt vázolva gyönyörű képekkel. Egy biztos, hogy megállapították azt, hogy a szomatikus sejtek, az azt jelenti, hogy mégis a testünket felépítő sejtek, ezek nem képesek végtelen osztódásra. Van egy úgynevezett High-split nevezető limit, ami arról beszél, hogy a szomatikus sejtek 30-35 osztódásra képesek. Azért csak ennyire, mert eddigre a folyamatos osztódás után annyira elfogy a kromozóma végén a telomér, amely nélkül nem képes a sejt élni, működni. Hogy bizonyos lerövidés után a sejt vagy teljes mértékben degenerálódik, és akár rákos irányba elfajul és elveszti a szaporodásnak a kontroll képességét, vagy a sejt elhal, és ezt a fajta halált úgy hívják, hogy apoptózis. Amikor a telomérnek a hossza miatt hal el a sejt. Elhangzott, hogy kétfajta korról beszél a gerontológia, egyik a kronológiai kor, ugye az arról szól, hogy hány percet, hány hetet, hány hónapot, hány évet éltünk. Ez egy adott dolog, ezzel nem lehet változtatni. Ami viszont változtatni lehet, ez a biológiai kor, és ezt a gerontológusok teljesen párhuzamba vonják azzal, hogy milyen hosszú a telomérnek a kromozóma végén. Na most megvan most már, hála Istennek, Budapesten is az a lehetőség, hogy megmérjük a telomérünknek a hosszát. Gellért szállodával, hogyha szemben állunk, akkor a Gellért szállodnak a jobb oldalán megy fölfelé utca egy oldalra, és kb. 70 méter magasságban létezik ott egy kis genetikai laboratórium. Ebben dolgozik egy Nagy Zsolt nevezető fiatal genetikus, akik megszerezték azt a berendezést, aminek a segítségével, meg azt a festési technológiát, aminek a segítségével meg lehet úgy festeni a szárnyálkahártyából kikent sejteket, hogy azoknak a kromozómáiban más színnel festődik le a telomér, és más színnel festődik meg a kromozóma többi része. Most ennél fogva, hogyha kiterítenek egy sejtet, annak a kromozómáit, akkor minden egyes kromozómának megmérik szépen mikrométerre a telomér hosszát, ebből csinálnak egy átlagot, és ebből az átlagból meg tudják mondani azt, hogy az illető ember biológilag hány évesnek számít. Bizonyára láttak olyan embereket, akik, mint tudom én, 45 évesek, és mégis 60 évesnek néznek ki. De bizonyára láttak ennek a fordítottján is, hogy egy 65 éves ember akár 40 évesnek néz ki. Ez bizony nyilván az életmódtól is függ, de azért leginkább attól függ, hogy annak az illetőnek milyen hosszú a telomérje. Ugye nem mindenki ugyanolyan hosszú telomérrel születik, és az életünk folyamán nem mindenki ugyanolyan mértékben teszi tönkre a telomérjeit. Ennél fogva akár 45 éves korban elég nagyobb a különbség. Ha valakinek az a szerencsé, hogy több telomérrel született, mint az átlag, akkor nyilván az fiatalabb lesz a saját korosztályánál fogva, és fordítottja is igaz, ha rövidebb, kevesebb telomérrel született, akkor nyilván hamarabb zajlik az öregedési folyamat. Mivel hogy a mi sejtjeink, az egész testünk sejtekből van fölépítve, hogyha a sejtjeink kezdenek öregedni, akkor teljesen természetes, hogy az egész vizsgálat, amit képezünk, az is egy öregedési folyamatot mutat. Nyilván megjelennek a ráncok, elkezdenek degenerálódni a csontjaink, az izületeink, megjelenik itt a fájdalom, ott a fájdalom. Szépen képbe jön az a dolog, amit mi úgy hívunk, hogy öregszünk. Zoli direkt mondta, hogy ne hozzak magammal képeket, meg gondolom félt attól, hogy ugyanazokat a képeket fogom levetíteni, mint a kolléga úr. Hát csak részben fették volna egymást a képek, de olyan szépen le van vetítve mindenütt, hogy mégis megspórolhatom a saját képeimet. Egy biztos, hogy arra is rájöttek, hogy a öregszik egy sejt, az azt jelenti, hogy öregszik, sok osztódáson ment már keresztül, és a telomér megfelelő szinten már meg van rövidülve. Hogyha ilyen sejtnek a magjába beleteszik a telomért, akkor az a sejt azt lehet, hogy megrázza magát, és abban a pillanatban a bevitt telomérnek a mennyiségétől függően fiatalként kezd működni.
És akkor itt ugye mindjárt természetesen úgy felvetődik az a dolog, hogy akkor valahogy tényleg a telomérnek a mennyiségétől függ a sejtek a valós biológiai kora. És akkor mit lehet csinálni abban az érdekében, hogy ezt a telomért megnevezzük. És akkor ugye jött Kínából az a hír, hogy belső Mongóliában található egy olyan növény, aminek a gyökeréről elhangzott, Astragalus-nak hívják, amelynek a gyökerében található 300 biológiailag aktív anyag, és akkor 300 közül csak az egyik az, ami képes azt a enzimet, amelyik a kromozoma végén a sejtosztódás kapcsán a megrövidült telomért megpróbálja picikét visszaépíteni, ezzel sose tökéletes, de ezt az enzimet lehet fölkorbácsolni és egy nagyobb tevékenységre késztetni, eznek a gyökérnek a kínvonatával. A régi kínaiak használták meg a mongolok is ezt a növényt, ezt a gyökeret. Náluk ez a tapasztalati tényként működött, hogy aki ezt a gyökérnek a anyagát használja, vagy nyilván ők még nem mondták ki, az egész gyökeret használták, hogy ott azok az emberek valóban lassabban öregszenek. Na most ugye a amerikaiak az szemfülesek, és ha ilyen információ előtt hozzuk, megpróbálják ezt alátámasztva a szakmailag utána nézni, hogy mi is van a háttérben, és így derült fényt erre a biológiai aktív anyagra. Ők ezt az anyagot megpróbálták kémiailag is létrehozni ezt a molekulát, létre is hozták, de úgy néz ki, hogy ők csak egy izomért sikerült előállítani. Az azt jelenti, hogy kémiailag ugyanazt az anyagot állították össze, vagy elő, de ennek a molekulái térben másképp voltak elrendeződve. És ennél fogva a biológiai hatásának a művileg létrehozott molekulának nem volt meg. Így maradtak a gyökérnél, és végül is ők ezzel sporoltak, hogyha valaki egy gyógyszert akar előállítani, az egy nagyon bonyolult és szörnyen drága akkreditációs folyamaton megy keresztül. Egy ilyen gyógyszer akkreditáció, hogy legyen elképzelésük, mibe kerül, 500 milliótól 1 milliárd dollár között mozog. Egy ilyen gyógyszernek a bevitele a hétköznapi életben. Most, de valaki ezt adja, és aki éteret kiegészítőt hozzá a forgalomban, nyilván ezt meg tudja spórolni magának. Úgyhogy végül is ezek a szerek, amik itt a TA-val kapcsolatban kaphatók, ezek majdnem mind a éteret kiegészítő csoportjában találhatók ezek a készítmények. Most ugye arra is rájöttek, hogy ha valaki szed ilyen készítményt, akkor rengeteg olyan betegség, amelynek a hátterében a sejteknek az öregedése található, és az öregedéssel kapcsolatos sejtdegenerációs folyamatoknak a következménye, azok esetenként kezdenek javulni, vagy akár meg is gyógyulnak. Most mik ezek a betegségek, hogy öregedésnek milyen folyamatairól van szó? Hát például egyik a ráncosodás. A ráncosodás azért jön létre, annak hogy a bőrsejtjeink, ugyanúgy a bérnyálkahártya, azok szinte napi szinten osztódnak. Most itt figyelembe kell venni, hogy itt nem erre a bőrsejtünknek a bérnyálkahártyára nem igaz az, hogy csak 30-35-ször tud osztódni, és akkor elfogyott a telomér. Vannak olyan sejtjeink, amiben ez a telomeráz enzim, ami a visszaépítést képes megcsinálni, az egész élet folyamán sokkal nagyobb aktivitással működik. Úgyhogy ő ezt ki tudja tőle nem csak 30 osztódásra, hanem akár 3000 osztódásra is képes az életünk folyamán. Azt is tudni kell, hogy a sejtjeink, a szerveink a testünkben, azok nem szinkronba osztódnak. Különböző sebességgel osztódnak a bérnyálkahártya, a bőrsejtek, más frekvenciával osztódnak a szívizomnak a sejtje, vagy az agysejtjeink, vagy a csontunk. Most éppen ezért, mivel hogy különböző a szinkronicitás, és el akarunk érni minden sejtet egy abban a pillanatában, amikor történik az osztódás, mert az igazság, hogy ez az enzimnek az aktivitása, vagy fölkorbácsolása leginkább akkor hat, amikor az osztódás történik. Itt arra kell törekednünk, hogy lehet, hogy van időszakot kezeljük magunkat, hogy minden sejtet meg tudunk érni, amikor osztódás történik. Talán tudják azt, hogy az agysejtek azok egyéves korban azt lehet mondani, hogy abba hagyják az osztódást. Egyéves kortól már csak a sejt közötti kapcsolatrendszer válik bonyolultabbá,
de maga az agysejteknek a osztozása majdnem leáll. Ennek ellenére észrevették azt, hogy például az Alzheimer-korban, ami az agysejteknek a zsugorodásának a következmény, a degenerálódásnak a következmény hihetetlen gyors elmutulással jár, ott is van pozitív eredmény, annak ellenére, hogy ezek a sejtek már nem szaporodnak. Úgyhogy valószínűleg a nem szaporodó sejtben is képes ez az enzimrendszer valami hatást létrehozni. A bőrnél ugye azért van ilyen pergamenszerűből a öregedő bőr, mert a öregedés kapcsán a sejtek elvesztik a hialuronosabb képzésnek a képességét. A hialuronos az a molekula, amely képes magához kötni a vízmolekulákat. Nyilván, hogyha ez a víz kötő képesség megszűnik, akkor szárazzá válik, és akkor pergamenszerűvé válik a bőrünk. Ez a láncoknak az eltűnése, az a telomeráz aktivizálás kapcsán elég demonstratívan látható. Nagyon szépen eltűnnek a láncok, elég rövid időn belül. Másik dolog, ami majd szintén elhangzott, nem csak a szőrnövekedés, hanem a szőröknek a színének a visszakapása is szépen tetten érhető, és 60 éves vagyok. 30 éves korom óta teljesen ősz vagyok. Anyukámtól örököltem. Amikor magamon kipróbáltam ezt a szert, akkor messze nem szedtem azt a dózist, mint ami elő van írva, mert van egy kezelési séma, hogy melyik korban mennyi mennyiségét kell bevenni az, hogy az optimális effektus elérjük. Az optimális effektusról akkor beszélünk, amikor egy fél éves túrával 10-15 évet tudunk visszafiatalodni. Ez egy nagyon egész komoly eredmény. Most én nem ezt a mennyiséget szedtem, én csak kíváncsiságból szedtem napi egy tablettát 3 hónapon keresztül, de ennek ellenére a testemben visszafeketedett a szőrzet, azt teljesen egyértelműen lehet látni. A bajuszomon elkezdtek a mélyről kifelé nőni kis fekete szálkák. Hát én 2 évvel ezelőtt hattam abba, hogy most már még mindig lehet látni, hogy valaki közelről megnézi a bajuszomat, akkor lehet látni köztük egy kis fekete szőröskéket is. Rengeteg szubjektív változással is jár ez a dolog. Észrevehető azonnal, hogy a délutáni, különösen az idősebb embereknél, az délutási lefekvési igény szinte eltűnik. Annyira fölfokozódik az emberben a mozgásigény, az aktivizálás, az aktív életmódra való késztetést érez az ember. Szóval, mint hogy ebéd után, jó ebéd után nem fekszik az ember le egy fél órás pihenés, hanem egyszerűen érzi, hogy ki kell menni és biciklizni, meg futni, de valamit csinálni kell. Most ennél fogva szinte törvényszerű, hogy az ember kezd lefogyni, vagy fogyni, ha szedi ezt az anyagot. Nem azért, mint hogy egy fogyókúra lenne benne, hanem egyszerűen a test aktivitásnak a következménye. Többet mozog az ember, nyilván fogyni is fog. Milyen más betegségek vannak, amit még érdemes megjegyezni? A szívérendszeri betegségekre nagyon komoly pozitív hatást fejt ki. Nem azt mondom, hogy meggyógyítja a szívbetegségeket, mert ugye erre a szóval már eleve nagyon kell vigyázni, mert a gyógyszermafia az azonnal rácsap azokra, akik mernek valamire azt mondani, hogy ez így jó vagy úgy jó. Ők egyszerűen azt mondják, hogy van egy pozitív hatása, akkor én is azt mondom, hogy van egy pozitív hatása a szívérendszeri betegségekre. Nyilvánvaló, hogy az érfalakban levő sima izomú sejteket, ha megfiatalítjuk, akkor ezeknek az elaszticitása, a kontrakciós képessége megváltozik, visszaáll az eredeti állapotba, közel ahhoz az állapothoz, ugyanaz történik a szívizomban. Úgyhogy ennél fogva természetesen a vérnyomás is csökken, hisz az érfalak megkapják a rugalmasságukat. Mindenki tudja azt, hogy egy rugalmas csőrendszeren keresztül akkor már egy adott mennyiségű folyadékot, akkor az kisebb nyomás kell hozzá, mint hogy egy merev csőrendszeren keresztül pumpálom át a folyadékot. Következő betegségek, ahol egyértelmű javulást láttak, azok például a reumatoid artritis, vagy a degeneratív izületi betegségek. El tudja mindenki képzelni, hogy az izületi felszínen levő sejtek egy része kezd elhalni, akkor megszűnik az a szép, sima felület, hanem a elhalt sejtek miatt az egész úgy kezd kinézni, mint egy smörgőpapír. Most, hogy egy 2 smörgőpapírt kezdnek mozgatni egymással, teljesen egyértelmű, hogy előbb-utóbb jön a gyulladás. A következő betegségek, amik itt meg vannak említve, van egy hosszú listája ezeknek a cégeknek, akik ezzel foglalkoznak, és végül is ezeknek az adatoknak a begyűjtésével tették ezt nyilvánosságra. Ide tartozik még a
egy autoimmun betegség, amit úgy hívják, hogy farkaskór, vagy lupus. Ez egy olyan fajta autoimmun betegség, amelyik szinte az összes szervünket egyiket a másik után megtámadja. Hát gondolhatják, hogy milyen keserves az ilyen embernek az élet, hogy megtámadja ezt a pajzsmirigyet, meg megtámadja a haskálmirigyet, meg megtámadja a májat, megtámadja az üzleteket, megtámadja a bőrt. Szörnyen szenvednek ezek az emberek. Itt egy egyértelmű javulási tendenciát sikerült megállapítani. Következő ilyen betegség például az AIDS-nél, vagy a HIV betegségnél, ugye az AIDS-et nem gyógyítja olyan értelemben meg, hogy nem szünteti meg a kórokozót, de mi vagy a plazmasejteket, meg azokat a sejteket, amelyek a úgynevezett humorális immunitásban a szerepet játszanak, azt jelenti, hogy ellenanyagokat termelnek, ezeket a sejteket megfiatalítja, ez a TA, és ennél fogva több immunanyagot tudnak a vérkeringésünkben lövelni, és itt akár egy egyensúlyi állapot is létrejön, egy óriási eredmény. Vagy például, ahogy már említettem, az Alzheimer-kórnál, az Alzheimer-kór ez egy olyan agyi sejteknek a elég drasztikus és rövid távon levő zsugorodása, degeneráció következtében egy abszolút elbutuláshoz vezet. Ez az elbutulás pár hónapon belül végül is lezajlódhat. Gondolják el, hogy valaki 3-4 hónapon belül komplet idiótává válik, ez azt jelenti, hogy nem tudja, hogy még milyen nap van, nem tudja, hogy fiú vagy lány, nem ismeri meg a környezetét, a gyerekeit, a szobát, teljesen ablakülyővé válik. Most ilyen embereknél abszolút nem mindegy az, hogy ez a folyamat 3 hónap alatt, vagy esetleg 5 év alatt zajlik le. És állítólag megállapítás nyert, hogy az Astragalus képes ezt a folyamatot keményen lelassítani. De ide tartozik például még a mongolidiócia betegség, ez egy olyan betegség, ahol a 21-es kromozómában nem 2 van, hanem 3 van. Bizonyos hallották a Down-kór vagy a mongolidiócia betegségéről. De most ezek az emberek mondjuk 20 éves korában elérik a 3 éves embernek az intellektusát, képesek arra, hogy életen keresztül keféket gyártanak, ilyenekre meg lehet őket tanítani. Ugyan nemrégen láttam a Facebookon, bemutattak egy embert, aki egyetemet végzett mongolidiócia lévén, de én szerintem az nem volt teljesen komplex mongolidiócia, az egy mozaik lehet. Ez azt jelenti, hogy nem minden sejtje volt érintve ezzel a kromozómák defektussal, mondjuk ugye második, vagy a harmadik sejtje. Most itt is észrevehetnék, hogy ezeknek az embereknek növelni lehet az intellektusukat. Most aztán teljesen nem mindegy, hogy valaki az egész életet folyamán kefét gyárt, vagy esetleg korról is megtanul, vagy énekelni megtanul bármilyen magasabb szintű intellektuális tevékenységet. Nemrég került be a listába például a parkinzonizmus. Ugye ismerik ezt a betegséget, hogy nem ennek ilyen rázkódó végtagjai vannak. Ugye itt az agysejtekben egy melanin anyagcsere zavar van, és ennél fogva az ingerületnek az áthaladása az nem folyamatosan halad át, hanem szakaszosan, és ezért ez a mozgás. De most itt is észrevették, hogy egyes embereknél le van az állapot. Én körülbelül ennyit tudok erről az dologról elmondani, hogy az orvosi oldalon megvilágítani, hogy a háttérinformációkat az előadásban megkapnák, ezt nem akarom itt ismételni. Még fontos az, hogy ez az enzimrendszerünk, ez a kor előre haladtával egyre gyengébben működik. Úgyhogy ami az idős kornál ugyanazt a hatást el akarjuk érni, ezt a 10-15 éves visszafiatalodást, erősen meg kell növelni a bevitt asztragalusznak a mennyiségét. Van egy olyan séma, hogy 40 és 50 év között körülbelül napi 8 mg-ot kéne bevinni, 50 és 60 év között ennek a dupláját, 60-70 év között ennek a tripláját, és 70 év között ennek a 4-szeresét. Úgyhogy ezzel lehet elérni azt a 10-15 éves visszafiatalodás lehetőséget. Érdemes akkor esetleg, hogyha valaki pontosan akarja tudni, hogy hány évet fiatalodott vissza, hogy elmegy abban a genetikai laboratóriumban, 60 000 forintért megcsinálják ezt a tesztet, és akkor egy fél év után, hogyha lekontrollálja a különbséget, akkor pontosan meg lehet állapítani, hogy ezzel a túrával ő 5-10 vagy 15 évet fiatalodott vissza. A másik dolog, amikor érdemes ezt megvizsgálni, ezt a
telomér átlag hosszat. Ha valaki mondjuk pont 60 éves, és el kell dönteni azt, hogy most kétszeres mennyiséget vigyen be, vagy háromszoros mennyiséget vigyen be. Ugye nem olcsó dolgokról van szó, különösen Magyarországon, ahol a kb. 4-5 millió ember él havi 80 000 forintból, nem mindegy egy ilyen embernek, hogy ennyit vagy annyit ad ki ezért a óráért. Ilyenkor is esetleg érdemes ezt a 60 000 forintot kiadni ahhoz, hogy tudja, hogy most ennyi vagy annyi lesz elég az elért, hogy a megállodott terméket. Körülbelül engedjék meg, hogy ezzel be is fejezzem, mert nem akarom ismételni magamat. Igen, parancsoljon. Mi is szoktunk konzultálni, a riportban meglepős kérdést nem tudtam föltenni, mert elmondtad. Eleve annyit, hogy aki nézte az Amszalak professzor úrnak a videóját, sejtette velünk, hogy valami készül, és azt mondta, hogy egy 3-4, akár 5 év múlva ő már olyan dolgokat lát, meg hallott, meg tud, ugye, mert termékfejlesztési igazgató, de többet erről nem tudtunk. És tegnap, amikor konzultáltunk, akkor mondtál valamit az ugráló génekről, én teljesen ledöbbentem, és azt mondtad, hogy vélhetően 5 éven belül, ez már publikus lesz, igen, ez egy új információ, ez nem régen került a tudomásomra. Van egy tudományos csoport, akik az ugráló génekkel foglalkoznak. Ezek az ugráló gének, azok a kromozoma, képzeljétek egy kromozomát, és a kromozom egyik részéről kiugrik egy gén, és átugrik egy másik helyre. Mindegy kis kémusok. Csak az a baj, hogy nem egyedül ugrik át, hanem kiszakít magával a környezetéből is egy kis darabot, és ezt egyszerűen betelepíti egy másik helyre. Milyenek a következménye? A kromozomában összevisszaság jön létre. És ennek az összevisszaságnak a köszönhető az, hogy mi csak addig élünk, ameddig élünk. Végül is mi genetikailag 120-140 évre vagyunk programozva. Legalábbis az a telomér bázis mennyiség, amivel megszületünk, az minket 120-140 évre predesztinál. Hogy mi csak 70-80 évet élünk, az annak köszönhetjük, hogy mi folyamatosan mérgezzük magunkat az életünkkel folyamán. Rengeteg dologgal mérgezzük magunkat, most nem akarom felsorolni. Na most ez a ugráló gén, azáltal, hogy kiszakít egy részét a kromozom, és áttelepít egy másik helyre, végül is a kromozomának a szervezettségét lazítsa föl és megváltoztatja. Most ez is hozzájárul ahhoz, hogy mi öregszünk. Most nekik sikerült megtalálni azt a technológiát, amivel ezt az ugrálást meg tudják szüntetni. Nem ugrálnak tovább a kromozomáig, a bennük levő kis gének, és ők azt mondják, hogy ezáltal körülbelül meg lehet növelni az átlag életkor kb. 200 évre. Ez a technológia, ha minden igaz, 5 év múlva a piacra kerül. Úgyhogy az még a mi életünkben minket érinteni fog, és hogyha mi meg tudjuk mondjuk 50-60 éves korunkban szüntetni az ugrálást kromozomáink tetején, vagy a felületén, akkor igencsak meg tudjuk hosszabbítani genetikai szinten az életünket.